Halló, napot kívánok! Üdvözlöm, én árcégkeresőtől telefonálok, jövök, illetve a megjelenésével kapcsolatban, hogy tartanak igényt a szolgáltatásunkra, vagy indítsuk el a törlést. Még egyszer, bocsánat, kivel beszélek és mivel kapcsolatban? Cégkeresőtől telefonálok, ugye a online megjelenésével kapcsolatban, igen, hogy indítsuk el a törlést, vagy maradjon a megjelenésük. Hát most nem tudom, miről van szó konkrétan. Online megjelenésével kapcsolatban, a KFT-vel kapcsolatban, ugye az online megjelenésük. Nem rémlik ilyen, úgyhogy nyugodtan törölhetik. Jó, rendben, akkor jövök, illetve akkor el is indítom a törlést, továbbiakban akkor nem lesznek nálunk elérhetőek. Ezt az utolsó éves díjat kell akkor már csak rendezni, és akkor jövök, illetve meg is van szüntetve a szolgáltatás. Továbbiakban nem lesznek elérhetőek. Nincs ilyen szolgáltatásunk. Hát dehogy nem, tehát itt minden Magyarországon működő cég ugye belekerül a rendszerünkbe, és mivel nem lett lemondva a szolgáltatás, ezért van az, hogy automatikusan meghosszabbodott 12 hónapra. Ugye ezt a 12 napos díjat akkor ezt még rendezni kell, és akkor jövőt illetően viszont akkor elindítjuk a törlést, továbbiakban nem lesznek nálunk elérhetőek. Minden Magyarországon bejegyzések kerülő cég bekerül önökhez, azt mondja? Természetesen, igen, itt mindenki szerepel, és aki nem mondta le a szolgáltatást, ugye lejárt el 15 nappal, ugye az automatikusan meghosszabbodott, tehát egy központosítás véget, ugye itt mindenki szerepel. Hát én nem tudok ilyenről. Ezt el tudja nekem e-mailbe küldeni? Hát mit küldjünk el e-mailbe? Hát mondjuk azt, hogy pontosan, hogy hol van a megjelenésünk, tehát hol jelenünk meg, hát milyen oldalon. A cégkeresőtől telefonálok. Én azt értem, hogy a cégkeresőtől telefonál, cégkereső.hu? Van igen. ilyen oldal? Van, hogy ne lenne. És mi már fizettünk ide be pénzt? Mert én nem tudok róla. Hát mert eddig gratisként szerepeltek nálunk, és a gratis megjelenés az ugye nem lett lemondva, ezért van az, hogy automatikusan meghosszabbodott 12 hónapra. És ez egy állami jogszabály, hogy nekünk be kell kerülnünk oda ebbe a cégkeresőbe? Hát a gratis megjelenést azt mindenki megkapta, tehát ez ön is megkapta, és ugye el is fogadta. De mire kaptuk meg gratisba? Bocsánat, csak nem tudom, miről van szó. Hát központosítás véget, ugye minden Magyarországon működő cég belekerült, tehát a gratis megjelenést azt mindenki megkapja. És én mikor kaptam erre a értesítést, hogy mi bekerültünk ebbe, és hogy ez fizetési kötelezettséget fog nekem járni, és mikor fogadtam ezt el? Hát, hogy érti, hogy hogy mikor fogadta el a gratis megjelenést? Hát ugye ezt kellett volna lemondaniuk a lejárat előtt 15 nappal. Én ezt értem, hogy azt mondja, hogy le kellett mondanunk, igen. De mikor kaptuk meg ezt gratisba, és mikor kaptuk meg azt a tájékoztatást, hogy nekünk ezt le kell mondanunk, mert különben fizetünk. Azt, hogy hány hónapos gratis megjelenést kaptak, azt nem tudom. Valamelyik cég 3, valamelyik cég 6 hónapos gratis megjelenést kapott, azt pontosan nem tudom, hogy önök hány hónapos gratis szerepeltek. Ugye, viszont félreértés, de nem, tehát mi nem kaptunk olyan tájékoztatást, hogy mi megjelentünk ezen az oldalon. Hát dehogy nem kaptak. Nem kaptunk ilyen tájékoztatást. Jó, hát most hiába vitatja, hogy nem kaptak ilyen tájékoztatást, tehát nem tulajdonképpen minősíti a felelősség alól. Tehát a cégkeresőnél itt mindenki szerepel. Jó, hát ennyire én beregisztrálok 100 céget, és akkor fizessenek, mint a kisangyal. Nem, én szeretném megtudni, hogy kitől kaptuk meg a tájékoztatást, hogy nekünk ezért fizetni kell, és mikor. Ezt mondja meg nekem. Meg tudja nekem mondani? Jó, hát igen, természetesen. Tehát a gratis megjelenés, az, hogy hány hónapos gratis megjelenést kaptak, azt nem tudom mondani, mert a rendszerünkben, tehát abban nincsen rálátásom. Ugye, mit jelent az, hogy gratis? A gratis az azt jelenti, hogy valamilyen szolgáltatás. Én is tudom, hogy mit jelent a gratis megjelenés, ne vicceljen már, de tudja mit, akkor továbbítom az eredeti ára. Jó, viszont hallás. Hölgyem, ezt a